előadást fognak hallani a keleti egészségmegőrzés filozófiájáról, melyről Pak Gulnara üzletasszony fog beszélni. Őről tudni kell, hogy Kazahsztánban született, jelenleg Magyarországon él, és amikor elkezdte az üzletét építeni, akkor csak 5 ismerőse volt. Jelenleg már több mint 25 000 munkatársa van a csoportjában. Elsőként érte el az arany-oroszlán szintet Magyarországon és Európában is. Nem csak Magyarországon épít az üzletét, hanem külföldön is, Európában. 2 héttel ezelőtt Kijevben jakt ajándékot vett át, ami nagy megtiszteltetés minden TS munkatárs számára. Üdvözlök mindenkit! Ma egy kicsit kínai medicínáról fogok beszélni. Én Kazahsztánból jöttem, Almata városban születtem, amely kínai határnál található. Lehet, hogy mi kicsit közelebbről ismerünk a kínai medicinát. Mindig is tiszteltünk a kínai orvostudományt, mert tudjuk, ez egy ősi és bölcs tudomány. Szeretnék feltenni egy kérdést. Miért tovább élnek a keleti emberek a nyugati embereknél? Ezt nem mi találtunk ki. A WHO egészségügyi világszervezetnek statisztikája szerint a keletiek 20, akár 30 évvel tovább élnek a nyugati embereknél. Miért lehet ez így? Egy biztos, hogy nem véletlen. Először óriás különbség van a keleti és a nyugati hozzáállás között az egészséghez. Kínaiak például helyesnek tartják azt, hogy meg kell előzni a betegséget, mint aztán gyógyítani azt. Mikor én először voltam a Kínában Tianshantnál, sosem felejtem, találkoztunk egy kínai diagnosztikus központban egy idős kínai professzorral. Megismertünk, beszéltünk egymással. És a kínai professzor azt mondta, egy barátságosan, hogy furcsa nyugati embernek mentalitásuk. 3 nappal haláluk előtt elkezdik gyógyítani magukat. A kínaiak 3 évvel probléma kialakulás előtt igyekszenek megelőzni azt. De mitől betegszünk meg? Mitől betegszik meg 21. század embere? Igen, stressz. Gyorsan változó világban élünk. Gyors változásnak a következményei krízisek, a válság. Sajnos a válság negatívan hat az immunrendszerünkre, az egészségünkre. Orvosok azt állítják, hogy 5 perces stressz kikapcsolja immunrendszerünk egy hétre. Vagyis 1 hétre legyengülünk, ha stresszes állapotban vagyunk. Romlik az onkológia, helytelen táplálkozunk. Az igazság, nem is tudjuk, mit teszünk. Manapság például az állatoknak a hormonkészítményeket, antibiotikumokat adnak, és az bennünk maradt. A mezőgazdaságról csak egy mondatot lehet mondani. Amit adunk a földnek, azt visszakapunk. Van még egy probléma, mozgásszegény életet élünk. Nem így teremtette minket az Isten, hogy ülünk, vagy fekszünk. Sajnos mozgás hiánynál szenvedünk. Ezek a negatív tényezők befolyásolják az egészségünket. Érdekes, nagyjából emberek tudják, mitől betegszenek meg. De ha kérdezzük, hogyan lehet megőrizni az egészségünket, hogyan lehet megőrizni a betegséget, akkor sajnos gyakran csend van. Választ kapunk, ha megismerjük a kínai egészségvédő kultúrát. Mi egy világhírű kínai céggel kapcsolatban vagyunk. A cégnek a neve Tiansh. A Tiansh cég az ősi kínai tibeti receptek alapján állítja elő termékeit. Köztük vannak csaszári receptek is. A WHO-nak statisztikai szerint az emberiség általános egészségi állapota így néz ki. Megpróbálom földet rajzolni.
az emberiség 5%-a egészséges emberek. Bevállalom, az én ismerősöm között én nem találkoztam még teljesen egészséges emberrel. Sajnos. Tavaly, mikor voltunk a kínai Tibetben, én kérdeztem egy idegenvezetőtől, átlag életkor mennyi Kínába. És ő azt mondta, ha valaki nem egészséges, akkor talán 80 évig él, de azt mondta, hogy nálunk nagyon sok ember 100 fölött van. Valójában gyakran lehet látni a Kínában sok embert, sok nyugodt és sok vidám embert. Az emberiség 20%-a azok valójában beteg emberek. És a 75%-a azok emberek átmeneti állapotban vannak. Már nem egészségesek, de még nem betegek. Önnek hova tartoznak, milyen kategóriában? Lehet, hogy ebben a kategóriában tartozó emberek egészségesnek tartják magukat. Nem számít, hogy néha ott vagy itt, vagy ott fáj, de ebben a kategóriában nagyon sok ember tartozik. Mi ezelőtt beszéltünk azokról a negatív tényezőkről, amelyek befolyásolják az egészségünket. De ha nem teszünk semmit az egészségünkért, akkor milyen irányba haladunk? Természetesen errefele haladunk, vagyis betegszünk meg. Ha megtanuljuk egészség megőrző filozófiát, akkor megtanulunk gondoskodni a saját egészségünkről. Ez az ábra tükrözi a természetet. Meg ősi kínaiak tanítottak, hogy az ember természettel hormonjában él. Ezek a folyamatok, amik természetben zajlanak, ugyanazok folyamatok az emberi szervezetben végbe mennek. Különböző évszakokban aktivizálnak különböző szervek. Ha megtanulunk, megismerjük azt az ősi kínai filozófiát, megtanulunk, még évszakban mire kell figyelnünk, és mit kell tennünk, akkor megelőzzük a problémákat. A TNS-termék segítségével helyreállítjuk a szervezet természetes funkcióit. A TNS cégnek alapítója Li Jingyuan úr szavai szerint a TNS cég megajándékozza egész emberséget, az egészség, a fiatalság, az ősi, egyedülálló, hagyományos receptjével, amelyeket kínai 5000 éven keresztül gyűjtött. Én azt gondolom, ha magyarok is megtanulnak a természet a hormonjában élni, a keleti egészségvédő filozófiát, akkor talán itt is átlag életkor magasabb lesz. Én bízok benne.